Sziasztok! Megnézzük a következő 48 órában, mire számíthatunk, mi az, amiről tudhatunk, mi az, amiről a kártyák beszélnek nekünk. Szokás szerint 1-es csoport és 2-es csoport, és fogjunk is hozzá, lássuk, hogy akik az 1-es csoportot választották, számukra mit mutat a kártya a következő 2 napra. Az 1-es csoportot választók a következő 2 napban mire számíthatnak? Mi történik? Mi az, amire figyeljenek? Mi az, amire jó lenne a fókuszt vinni? Lássuk! Az 1-es csoportot választóknak mi érkezik? Kijött a korongok 3-asával a munkalapja, Nagy Arkánumból a remete, az ördög, aztán a korongok 2-eséből a változás, és Nagy Arkánumból a főpapnő. Hát ez bizony egy nagyon jelentőségteljes időszakot mutat, mert 5-ből 3 az Nagy Arkánum, és ráadásul ez itt az anyagi világban érvényes, bár ugye a főpapnő az nem az anyagi világra vonatkozik, én mégis azt hiszem, hogy mindenképpen a munkával, a pénzügyekkel van kapcsolatban, úgy, ahogy az első lap mutatja, és ahogy raktam ki, mindjárt az jött közben, hogy elképzelhető, hogy néhányotoknál, akik ezt a csoportot választották, olyan, vagy úgy végzitek a munkátokat, vagy olyan munkátok van, amibe úgy nagyon belemélyedtetek. És ezzel még alapvetően nem lenne baj, de itt az ördöglapjával azt is látszik, hogy nem csak, hogy belemélyedtetek, hanem már ilyen megszállott szinten mélyedtetek el ebben a munkában. És mivel itt nincsenek kályhák, ezért, és az ördöglapja viszont igen, ezért nekem azt mondják, hogy olyan módon vagytok ebben megszállottak, hogy ugyanakkor nem ad örömet, nem adja meg azt a megszállottságot, amit egy lelkes, egy szívbéli energiával végzett munka adna, hanem itt inkább azt hiszem talán a kötelesség tudat által vezérelt munka, vagy valami olyan vezérlés van a háttérben, hogy nem a kötelességtudat, hanem például az, hogy én nekem meg kell mutatni, vagy például, hogy azért csináljátok, hogy több pénzt kapjatok, hogy többet lehessen költeni. Ez a több pénzzel nincsen baj, csak hogyha annyi a célja, hogy többet lehessen elkölteni, akkor ott már megbillen az egyensúly. Tehát, hogy ott már ez már ördögnek az energiája ilyenkor már be tud jönni ebbe a dologba. Szóval azt mutatják a lapok, hogy jelenleg ilyen szituációban lehettek a munkátokkal kapcsolatosan, és ebben érkezik a változás a következő 2 napban. Egy olyan változás, olyan változtatás lehetősége érkezik, ami belülről, mint egy belső motiváció szólal meg bennetek. Tehát valahonnan föntről, bentről, szóval nem lehet tudni, hogy honnan, tehát nem egy másik
személy fogja azt mondani, hogy figyelj, változtasd meg így a munkádat, nem, hanem neked lesz egy ilyen belső kényszered, egy ilyen belső rálátásod, hogy akkor jó, ezt már tényleg túlzásba vittem ezt a munkát, tényleg úgy csináltam, hogy nem túl jó, ez már talán az egészségemnek se, de a magánéletemnek, a családomnak, a kapcsolatomnak már nem egy túl egészséges, ezért így, ha változtatok rajta, akkor az már mindjárt jobb lesz. Na és akkor ez az, ami úgy gondolom, hogy amire felhívják a lapok a figyelmet, hogy légy résen, és ha érkezik egy ilyen hívás, vagy egy ilyen ösztönzés, ami így belülről jön, vagy egy nyomásérzés, tehát hogy úgy lehet ezt érezni, vagy úgy lehet ezt leginkább megtapasztalni, hogy mintha valamiféle sürgetés lenne, hogy de nekem ezt meg kell csinálni. De miért kellene megcsinálni? Szóval itt akkor viszont már az ego beszól, hogy de hát jó, ez így amúgy is, de valami sürgetés az mégiscsak szokott jönni, és ilyesmire lehet számítani, és azt ígérik a lapok, legalábbis a főpapnővel mindenképpen egy támogatott változtatási lehetőség ez, hogy ha ezt a változást meg tudjátok oldani, vagy valósítani, vagy belemertek állni, akkor ez az ördögi része, ez a túlzásba vitt rész, ez tud átalakulni egy sokkal egészségesebb dologgá. És itt most eszembe jutott az, amit csináltam, tegnap tettem közzé, vagy tegnap előtt videót, és abban van egy ilyen, hogy a munkahelyen nagyon gyakran alkalmazzák, vagy főnökök, vannak olyan főnökök, akik gyakran alkalmazzák azt a módot, hogy azt a manipulációs technikát, hogy úgy beszélnek az emberhez, mint hogyha ő ott abszolút nélkülözhetetlen lenne, és ezzel kihasználják a másiknak hát, ilyen irányú igényét, viszont ezzel ők semmi más nem akarnak elérni, mint hogy még többet dolgozzon, még jobban oda tegye magát, és gyakorlatilag visszaélnek ezzel a módszerrel, tehát nem mindig tiszta szívből mondják azt, hogy te nagyon jól dolgozol, hanem amikor már azt mondják, hogy te itt nélkülözhetetlen vagy, na akkor az már túlzás, és ezek a mondatok tudnak belevinni. Hát én velem is előfordult, azért mondhatom nyugodtan azt, hogy bennünket abba az ördögi túlzásokba, amit a munkavégzés során tudunk tanúsítani, és amiből most itt lehetőség adódik a kiszállásra. Akik ezt a csoportot választották, számukra ez az üzenet érkezik, úgyhogy javaslom, hogy ilyen módon esetleg gondoljátok végig a dolgokat, esetleg meghallgathatjátok azt is, amit kiraktam, hogy a manipulátor 6 varázsmondata, ez a címe a videónak is, ehhez hasonló magyarázatok vannak benne, hogy hogyan éljük meg a mindennapjainkat, és ha ezt így felismerjük, például itt ezzel kapcsolatosan, akkor lehetőség van arra, hogy változtassunk rajta. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, ha megnézed, lájkolsz, feliratkozol, azt is, ha megírod, hogy ez nálad igaz-e, hogyan van valójában, te hogyan éled meg, szóval bármit, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. És akkor lássuk a másik csoportot választók számára, milyen
esemény várható a következő 2 napban? Mi történik? Mi az, amiről jó, ha tudsz? Mi az, amire esetleg felkészülhetsz? Szóval a 2-es csoportot választóknak milyen lapok érkeznek? Kijött az érmék 5-ös, az ördög, a csillag, a kardok 5-ös és az érmék 9-es. Itt is az 1-es csoportos hasonlóan, itt is megjelent az ördög, de a csillag is. Tehát úgy tűnik, hogy most így kollektív, univerzális energiák támogatják most azt, hogy azokat az élethelyzeteinket, amiben túlzásba esünk, azt most meg van támogatva olyan energiákkal, hogy ezeket a láncokat, mint itt is mutatja, hogy ezeket a láncokat le tudjuk vetni magunkról. Mert akik ezt a csoportot választották, úgy tűnik, hogy ők egy olyan, úgy élik meg a mindennapjaikat, hogy valamilyen nagy veszteségben vannak, valamilyen nagy gyász, valami nagyon rossz dolog érte őket, és ez már egy ideje így lehet, és még azt is érzékelem most, hogy olyan, mint hogyha ti magatok ragaszkodnátok ehhez. Tehát ez az ördög része, hogy ehhez a veszteségérzéshez ti magatok ragaszkodtok, és tulajdonképpen már gyógyulhatnátok, de valamiért, hát ez a komfortzónátok, mondjuk így. Tehát ezt már megszoktátok, hogy ti mindig veszítetek, nektek nem jár az, hogy jó legyen az élet, és igazából vannak olyan emberek, akik az ilyen szituációkat úgy élik meg, hogy tulajdonképpen élvezik is azt, hogy őt sajnálják. És itt most ne vegye magára senki, csak általában véve mondom, hogy találkoztam már ilyenekkel is, akik a kis veszteségeiket is úgy élik meg, hogy nagyon látványosan, na és akkor azért mondom ezt a példát, mert ez az ördög része, amikor olyan látványosan éli meg valaki nem biztos, hogy túl nagy veszteséget, tehát persze ő élheti meg annak, és minden helyzet lehet ugyanilyen, de ki lehet minden helyzetből lépni, csak akaraterő kell hozzá. És amikor nem akarunk kilépni, az az ördög, amikor saját magunkat láncoljuk hozzá, saját ilyen ragaszkodásunk az, ami nem enged kilépni belőle. Most viszont a következő 2 napban, talán a teliholdnak is köszönhetően lehetőségünk lesz arra, hogy könnyedebben tudjunk ebből az energiából kilépni, de mint látjuk itt a kardokötösével, azért ez nem lesz egy egyszerű. Először is én úgy érzem, hogy ez egy saját magunkkal megvívott csatát fejez ki leginkább. Tehát ahhoz, hogy ezt a gyógyulás energiáját be tudjuk fogadni, ahhoz először ezt az ördög energiáját, ezt a láncot magunknak kell elvágni, magunknak kell ettől megszabadítani magunkat. Na és ez nem megy olyan egyszerűen, nem lesz olyan könnyű. Például nekem ma volt egy ehhez hasonló élményem, amikor így rádöbbentem, hogy mi ez a lánc, amivel én akadályozom magamat a tovább lépésben, és első reakcióm az volt, hogy nem, én biztosan nem. Na erre ezt érzem itt a kardokötöséből, tehát amikor így valahol mélyen úgy belement, megszólal valami, hogy
hát lehet, hogy mondjuk én ilyen vagy olyan vagyok, vagy így vagy úgy viselkedtem, akkor rögtön jön ez a tromf rá, hogy én nem tudok olyat csinálni, az mindenki más, csak én nem. Na, ezt érzem én itt a Kardok ötöséből, hogy egy ilyen vitát, egy ilyen konfliktust jelöl, ezt mutatja, de az érmék 9-esével viszont azt az ígéretet, vagy jutalmat látom itt a végén, tulajdonképpen, hogy ne féljünk ettől így, ezt se a konfliktustól, se attól, hogy elvágjuk a láncunkat, se a gyógyulástól, bár nem biztos, hogy kellemes és csak szuper jó lesz, ahogyan ezt így végigcsináljuk. Itt az érmék 9-essel nekem az jön, hogy a végén egy nagyon is megelégedett, egyébként egy független, egy önálló lény, egy önálló dologgá fejlődheti ki magát ez az egész, amit pillanatnyilag most itt az érmék ötösével veszteségként élünk meg. És az egész megint így az anyagi világon, tehát a 3D-s valóságunkban fog megtörténni, és most ez nem belső gyógyításra gondolok kifejezetten, hanem lehet ez munkával, vagy kapcsolattal, tehát egy párkapcsolattal, vagy családi kapcsolattal, baráti kapcsolathoz viszonyulással is összefüggésben, mert itt kifejezetten ez a valóságunk mutatkozik meg ezekkel a érméklapokkal és a kardokkal is. Úgyhogy akik ezt a csoportot választották, hát ez egy kicsit másabb energia, mint a másik, de már mint szituációban másabb, de összefüggésben mind a kettő ugyanazt az energiát tükrözi, tehát a következő 2 napban lehetőség adódik arra, hogy megváltoztasd ehhez a veszteségérzéshez való hozzáállásodat, és ez támogatva van, nem lesz olyan fájdalmas, mint mondjuk, ha egyébként dolgoznál rajta. Ötlet is jön hozzá, hogy hogyan verd le ezt a láncot, vagy hogyan tud elengedni ezt a láncot, és a remény is megvan a végén, hát a középen van a reménylapja, és a végén pedig az ígéret, hogy ez jól fog végződni tulajdonképpen. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltál, köszönöm, hogyha megnézed, köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol. Az is nagyon jó, hogyha megírod a véleményedet, hogy esetleg a te milyen felfedezésre jutottál, így magaddal kapcsolatosan. Tulajdonképpen, hogyha ezt a 48 órásokat megnézitek, ennek nagyon jó abból a szempontból, hogy így, hát ez egyfajta önismereti munkára, hogy végig gondoljátok például itt jelen esetben, hogy mi az, amihez így ragaszkodtok, mi az, ami ez ennyire nagyon mélyen, ördögien, túlzottan ragaszkodtok, amit lehet, hogy már túlhaladott az idő, és erre is fel lehet használni ezeket. Úgyhogy, ha ilyen eredményt is tudtok megírni, annak is nagyon örülök, és köszönöm, hogyha megosztjátok a nyilvánosban, itt alul a kommenteknél, vagy a személyesben is, az is nagyon jó. Ha kérdésetek van, az is nagyon jó a számomra, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!